Sziasztok, Snickers vagyok, most egy kis redstone-ozást fogok bemutatni. Ez egy gyémánt kabin, egy folyosó, ahol nagyon jól lehet redstone-ozni. Ott van Bill, az őr, azt hiszem mindent visszatettem, jól van. Az első dolog, amit meg akarok ebben a folyosóban mutatni, az a lávapadló. Itt láttátok, ott is volt. Itt van ez a karaz, ezt lehúzzátok, és akkor ott is lesz. Egy kis vágás történt, mivel nincs sok időnk a második részre, ezért most egyben megmutatom őket. Akkor ott látható a gladiátor aréna, pont az Iszlandban mellett. Ha itt lemegyünk, akkor láthatjuk, hogy hát itt is van egy bejárat. Azt hiszem, tettem bele pár cuccot abba a kis öltöztetőbe. Az öltöztető a világon a legkönnyebb megtalálni. Itt látható az aréna, nagyon jó. Kutyákat is tettem bele ezért ennek. Ha rá nem akkor megkapod a páncélokat. És kicsit rosszul csináltam, mert kifogyott. És a következő, amit ugye mutatni akarok nektek, az, hogy egy nagyon kis könnyű redstone, ablakpárkány redstone. Ez nagyon könnyű megépíteni. Tehát azért megmutatom a gyengébbek kedvéért. Látjátok, hogy ott a két piszton, és összenyomja, és akkor ezt kihúzom, és akkor így ki is van nyilva. Annyi az lényeg, két pisztont odaraksz, meg ráraksz azt, amit akarsz, mivel össze kell csukni, és így. Na, megkapcsoltam. Így. Itt is nekiálltam kicsit redstone-ozni. Na. Szóval. Hol is tartottam? Mivel most 1.6.2-zek,